Üdvözlöm Önöket, Attila vagyok. A kezemben tartom az Anatomic Foot legújabb termékét, amely forradalmasítja a cipőápolás, cipőtágítás és cipőmodellálás művészetét. Még napjainkban is sok embernek okoz problémát egy újonnan vásárolt bőrcipő kezdeti használata. Sok ember rendelkezik az átlagostól eltérő lábformával, és egyre nő a cipők viselésére különösen kényes érrendszeri betegek száma. Ugyanakkor a régi cipőátalakítást és tágítást végző suszterek egyre inkább eltűnnek, helyettük az emberek nem a megfelelő módon próbálják használhatóvá tenni lábbeléjüket. A cipők hosszabb távú tárolása is problémát okozhat, a régi rugós sámfák nem megfelelően tágítják a cipőt, ráadásul a sarkát a rugó deformálhatja. Az újságpapírra való kitömés sem óvja cipőinket. Az Anatomic Foot most elhozta a megoldást. Bizonyára Önök is tapasztalták már, hogy egy újonnan vásárolt bőrcipő milyen kellemetlen tud lenni lábunk számára. Nekem például magas a rüsztöm, de eddig nem találtam rá jó megoldást. Pedig a megoldás most megérkezett. Az Anatomic Foot abban különbözik más próbálkozásoktól, hogy például az ortopedik csomagban található adapterek segítségével a saját lábához akár egy magas rüszthöz is alakíthatja cipőjét. Az én bátyámnak is ortopédiai lábproblémája van, de pontosan mi a megoldás? Az Anatomic Foot orvosok ortopéd szakemberek bevonásával fejlesztette ki az ortopédiai felhasználási módját, amely lehetőséget nyújt akár bütyök, kalapácsúj, magas rüszt vagy lábdeformitással élők számára, hogy saját lábproblémájához igazítva tudja kényelmesen viselni bőrcipőjét. És mi nők tudjuk igazán, akik hazaérve alig várjuk, hogy levehessük munkahelyünkön egész nap viselt, legtöbbször itt nyomó, ott szorító cipőinket. Hiába a sámfa, hiába a papírral való kitömés, tartós megoldást semmi nem jelent. Nekünk miben nyújt segítséget az Anatomic Foot? Szerencsére a termék használata nagyon egyszerű. Az ortopéd adapterek egyénre szabott felhasználása nélkül is tágíthatja, tárolhatja bőrcipőjét úgy, hogy a saját lábára igazítja azt. Nagyon sokat vagyok úton, és az a tapasztalatom, hogy a hagyományos vasárfák nagyon nehezek, növelik a podgyászom súlyát. Jól sejtem, hogy az Anatomic Foot erre is talál megoldást? Igen. Egy pár betét mindössze 30 dekagram súlyt jelent, így a gyakran úton lévők, valamint az üzletemberek könnyedén magukkal vihetik podgyászaikban, nem jelent súlytöbbletet. Kipróbálhatjuk? Természetesen. Látogassanak el honlapunkra és kövessék a letölthető gyártmányismertetőt, vagy tekintsék meg a Hogyan használjuk videónkat, így még jobban megismerhetik a felhasználási módokat és a termék előnyeit. Találkozunk 4 nap múlva, hiszen a betét 1-4 nap alatt fejti ki igazán hatását. Rendben. Úgy látom, elégedettek, nem is kételkedtem benne. Végre nem szorít a cipőm. Most már nem csak azért ez a kedvenc cipőm, mert nagyon tetszik, hanem mert igazán kényelmes is lett. Tudtam, hogy nem fognak csalódni, hiszen az Anatomic Foot minőségi termékei, a kényelmes viselet, a tökéletes tárolás és nem utolsó sorban az ortopédiai lábproblémákra ajánl igazi megoldást. Vásárlása egyszerű, keresse webshopunkat az anatomicfoot.eu honlapon. Anatomic Foot, az önlábának kényelméért.